Sziasztok, Réka vagyok, németet és magyar mint idegen nyelvet tanítok, és emellett én magam is nyelvtanuló vagyok. Beszélek németül, angolul, franciául és spanyolul. Két éve költöztünk Franciaországba, akkor kezdtem el a franciát tanulni, és nagyon-nagyon fontos volt, hogy minél hamarabb jól beszéljem a franciát, mert itt nagyon kevés dolgot lehet angolul intézni, a hivatalos ügyekhez is nagyon fontos, hogy jól beszéljünk franciául. Nyelvtanulás közben rengeteget olvastam különböző tanulási módszerekről, technikákról, nagyon sok poliglot nyelvtanulási tippjeit hallgattam meg, kíváncsi voltam, hogy ők hogyan tanulnak egy idegen nyelvet, illetve hogy hogyan lehet hatékonyan és gyorsan megtanulni egy nyelvet. Az egyik legfontosabb dolog, hogy élvezzük a tanulási folyamatot, szeressük azokat a forrásokat, amiket a nyelvtanuláshoz használunk. Hogyha nem élvezzük a folyamatot, akkor az agyunk egy idő után elkezd unatkozni, a fejlődés az lelassul, a tanulás folyamata is lelassul, a motivációnk csökken, és egy idő után már nem szívesen tanulunk. Például, hogyha az olvasási készségünket szeretnénk fejleszteni, akkor válasszunk olyan könyvet, amit már olvastunk a saját nyelvünkön, mert sokat segít majd az értésben. Ilyen nekem például a Harry Potter, amit már elolvastam magyarul, ezért sokkal könnyebb franciául olvasni, illetve nagyon-nagyon szerettem a Kis herceget, azt többször elolvastam magyarul, és most megvan nekem ez a könyv, németül és franciául is, mind a két nyelven elolvastam, és nagyon-nagyon sokat segített az, hogy hogy a történetet én már ismertem a saját nyelvemen. Egy másik nagyon-nagyon hatékony nyelvtanulós tipp a hallásértés fejlesztésére, hogyha olyan podcastot hallgatunk, aminek a témája nagyon érdekel minket, mert akkor sokkal jobban tudunk aktívan figyelni arra, amit hallgatunk, és az agyunk nem kapcsol ki rögtön az első pár másodperc után, illetve hogyha szeretünk zenét hallgatni, és mondjuk nagyon sokan ismerik a Disney dalokat az anyanyelvükön, akkor azt is érdemes idegen nyelven meghallgatni. Olyan fülbemászó mindegyiknek a szövege, ezért is lehet nagyon hatékony. Ha pedig kíváncsiak vagytok még több hasznos tanulási tippre, akkor nézzétek meg a Facebookon a Languages with Réka oldalamat, illetve az Instán a Languages, _with Rékát.